Késztem! Ó, te jó ég! Épp végeztem a Savasanával, amikor a semmiből lecsapott ez a homokvihar. De nem esett bajom. Natálka, olyan gyönyörű vagy. Tényleg? Igen, tényleg. A vacsinak annyi. Srácok, mondtam, hogy ne várjatok rám, igaz? Ezt már annyiszor megbeszéltük. Egy kicsit lassítsunk le. Amikor 2 éve találkoztunk, az volt életem legjobb orgiája. Térjünk vissza ehhez az érzéshez. Még megvan. Ansel. Minden kapcsolatnak fejlődnie kell. És valahogy te ugyanaz maradtál. De neked is változnod kell. Mert változnak az évszakok. Mi van? Natálka. Ti is mind? De hát ez hogy lehetséges? Azt hittük, örülsz majd. És én örülök is. Csak sok ez így egy slukra. Fel kell még dolgoznom. Őszintén szólva még nem látom magam ebben a szerepben, hogy én... Hogy apa legyél? Hát... én meg kell még néznem a tevémet.